Sziasztok gyerekek, boldog új évet még egyszer, bár már január 2-a van. Megint van egy témám, jó kis téma, magam is voltam hasonló szituációban. Egy fiatalasszony panaszolta el, hogy hát egy csodálatos Isten élménye volt, és sikerült neki tényleg erőt merítenie belőle, és párbeszédet folytatott Istennel, és a lelkében visszhangzott, még föl se tette a kérdését, már jött rá a válasz. Végül is oda jutott el, ahogy Jézus is az atyával, ugye kettesben tudott beszélgetni, és ezt elmondta a férjének, és a férje az elkezdett kiabálni vele, ordibált, és azt mondta, hogy pszichiátriára való vagy, meg elmentek, meg micsoda, és akkor rávágta az ajtót, és hát ez azt mondjuk elpanaszolta, hogy ez nagyon rosszul esett neki, és ezzel együtt ő úgy érzi, hogy amikor ilyen ingerülten reagál a férje, akkor csak még jobban megerősíti őt a hitében. És az jutott eszembe, hogy az életben biztos ti is sokszor megtapasztaltátok már, hogy ha egy mélyen alvó embert fölébresztenek, akkor az iszonyú ideges tud lenni, baromi mérges tud lenni, milyen van, úgy tud érezni, hogy nem hagyják aludni. Na most, aki ugye alvó szellemi állapotban, alvó tudatállapotban van, és ébresztő, hogy ébredjetek, keljetek fel, alakítsátok át gondolkozásokat. Tehát Isten felé vezető útról hall, ami őt a szellemi testfedésből fölébredésre készteti, akkor ő attól nagyon ideges tud lenni. És végső soron, ha kellemetlen is ennek a férnek a reakcióját, meg az ordibálását elviselni, akkor is ez a reakció teljesen természetes, és teljesen érthető. Az emberek persze nehéz meghúzni a határvonalat, hogy mi az, amit elmondok a férjemnek, és mi az, amit nem, hiszen hát milyen férj az, akinek nem lehet elmondani egy Isten élményt. Milyen társam az, akivel nem osztatom meg a gondomat és az örömömet. Tehát valahol ez az illető házasságnak is egyfajta kritikája. Na most, akinek sok van, annak még adnak, akinek kevés van, attól azt is elveszik, amilyen van. Akinek már erős a hite, az megerősödik még abban is, hogyha rácsapják az ajtót és kiabálnak itt vele, és pszichiátriára akarják küldeni. Akinek pedig hát nincs hite, az sajnos még ami addig is volt affinitás elfelé a világ felé, azt elveszti. Ezzel együtt ugye nagyon fontos dolog az őszintesség. De van egy nagyon jó latin közmondás, hogy fortite in re, suavite in modo. Erősen az ügyben, finoman a módban. Ugye a gyereknek is, hát kisgyereknek is bizony egy idő múlva nyiladozni kezd a tudata, és ő kérdezi azt, hogy hát ő hogyan született. És nincs olyan szülő, amelyik egy 3 éves gyereknek elmagyarázná azt, hogy mi a testünk bizonyos részét összetesszük, és hát aközben hogyan zajlanak le, milyen folyamatok, és mi történik, és hogyan születik a gyerek, hanem mindenki mond valamit, ami végül is legitim, valamiféle magyarázatot ad neki, de azért nem a teljes igazság, mert ő még éretlen és nem bírná el, és akkor azt mondja, hogy ugye,
hát egy pelenkával voltak csomagolva, és a gólya hozott, és úgy került el Lukát az zámba, hogy ki hogyan magyarázza el. De mindenkivel a maga érettségi fokán kell beszélni, mert aki nagyon mélyen alszik, az bizony az erős, határozott, ébresztő hatású beszéd elkezd ébreszteni, és ő attól nagyon ideges lesz. Tehát gyerekek, fortitei ré, suavitei módó. Erősen az ügyben, mert Jézus azt mondta, aki fölvállal engem az emberek előtt, azt én is fölvállalom Atyám előtt, de aki megtagad engem az emberek előtt, azt én is megtagadom Atyám előtt. Nem tagadjuk le a hitünket, nem tagadjuk el, és fölvállaljuk azt, hogy Isten van, és Jézus a szívünkben él, de a módját, és az, hogy milyen mértékben, és hogy ezt hogyan adjuk másoknak a tudtára, ott jó, hogyha óvatosak vagyunk. Sziasztok gyerekek, és boldog új évet mindenkinek!